Láttunk néhány fiatalembert, ők egyaránt Tóth Potya István arcképével jelentek meg a pólójukon, rá emlékeztek a Fradi legendájára nem sokkal ezelőtt a Fradi Múzeumban. Itt pedig a Ferencváros összeállítása, 3 változás, és most megint csöndben maradok, most pedig a magyar himnuszt énekeljük. Soha nem lehet kijönni, ez a hit, a reménykedés és a szurkolás, és ez azért nagyon-nagyon jó dolog, mert tényleg arról beszélhetünk, hogy néha még siker sem kell ahhoz, hogy az ember újra bizakodó legyen, és higgyen abban, hogy a csapatnak majd összejön egy nagy bravúr. Láttuk a találkozó spanyol játékvezetőjét, pálya elején van, azért nem lesz ez egy egyszerű mérkőzés neki sem. A Maccabi Tel Aviv tehát az ellenfél, az a csapat, amely az előző 2 évben az Európa Liga főtábláján szerepelt, azt megelőzően pedig a BL főtábláján. 2 új igazolás is a kezdőben, Jair és Saborit, 2 spanyol játékos, előbbi a spanyol másodosztályból, utóbbi pedig az Athletic Bilbao és a spanyol élvonalból került Vladimir Ivic együtteséhez, aki új szakember a Maccabi kispadján. Itt pedig Tomás Doll, a hazaiak szakvezetője, aki rendre hozza a nemzetközi kupaindulást jelentő helyezést és eredményt a csapattal. Most viszont már az az elvárás vele szemben, hogy valahogyan ne csak a selejtező legyen meg, hanem például a főtábla is. Reméljük, hogy ez összejön minél több magyar csapatnak, mert az elmúlt 1 hónapban is hány olyan pillanat volt, amikor azt vette észre az ember, és azon gondolkodott, hogy igen, a sport mennyire össze tudja hozni az embereket, és azon belül a labdarúgás micsoda érzelmeket képes kiváltani. Fehérmezben látjuk a Ferencvárost, ez egy újfajta szerelés, elvben hivatalosan az idegenbeli mez, fehér és arany szín kompozíciója, az arany Albert Flóriánra utal, hiszen 50 évvel ezelőtt kapott aranylabdát a legendás játékos. Abszolút igényes 21. századi szerelés, ez nem kérdés. 3 új játékos a Ferencvárosnál, erre nem volt idő a bemutatásnál. Frimpong, Finnbogason, valamint Davide Lanzafame, akire nagyon-nagyon kíváncsiak lehetünk, hogy hogyan is teljesít új együttesében. És azért az tény, hogy bármennyire is tavaly Gera Zoltán és Hajnal Tamás már nem igazán játszott sok mérkőzésen a Ferencvárosban sérülésük miatt, azért ez csak egy új korszak, hiszen ők ketten most már visszavonultak. Gera Zoltán itt van és segíti a csapatot a meglátásaival, míg Hajnal Tamás is biztosak lehetünk benne, hogy nagyon rövid időn belül megtalálja a számításait, a következő lépcsőt a pályafutásában. Szakértőként például már egészen pazar, azt hiszem, hogy mennyire hazabeszélhetek. Lovrencic. Vannak hiányzók a Ferencvárosnál, nem is kevesen. Mutari, Otikba és Sigér sérült. Böde, Lovrencic és Georgievics sincs 100%-os állapotban. Itt azonban Botka hozza a labdát és cipeli be. Nagyon fontos szerelés az utolsó pillanatban, szöglet következik. Egy új igazolás, Heister eltiltott, hiszen az előző szezonban az utolsó Európa Liga mérkőzésén őt kiállították, ez egy selejtező volt. Úgyhogy ő most nem játszhat. Ferencváros szöglet a mérkőzés 3. percében. Varga tekeri be. Lehet ismételni. Gorjárán tovább. Bőle Lukács. Lovrencic. Varga. Le a szélre. Bőle. Ez most nem sikerült. A Ferencváros az előző szezonban a Jelgávát magabiztosan búcsúztatta, aztán utána a következő körben jött a Midtjylland elleni végül 7-3-as kiesés összesítésben. Ehhez képest a másik oldalon azért a Maccabi Tel Aviv nagyon magabiztosan harcolta ki az Európa Liga főtábláját.
a Tiranát 5-0-val, az izlandi Kert 5-1-jel, a Panioniast 2 1-0-ás sikerrel búcsúztatta, az Áltákkal szemben ez egy osztrák csapat pedig 3-2-es összesítéssel volt jobb. Aztán utána 4 pontot gyűjtött, ahogyan az már a felvezetésben is elhangzott az Európa Liga főtábláján, de azért a nemzetközi tapasztalat, és ez nagyon sokszor elhangzik a magyar futballban, rengeteget számít, és ebben a Maccabi egyértelműen jobb, de nem csak ez számít. Rajkovics gurítja ki a labdát. A Maccabi Izraelben egy nagyon fontos és meghatározó klub, rekordbajnok, az egyedüli, amelyik soha nem esett ki az izraeli élvonalból. Más kérdés, hogy nem sikerült megnyerni a bajnokságot, ez amit nem lepődünk meg, hiszen akkor nem az első selejtezőjében lenne. De a magyar szurkolók is jól ismerhetik, hiszen Paulo Sousa irányításával a Győrt búcsúztatta korábban a BL selejtezőjében. És egyébként is, ha megnézzük a párharcokat, tavaly 2 magyar-izraeli párharc volt, és mind a 2-t az izraeliek nyerték meg. A Vas és a Bejtártól egy egészen furcsa első mérkőzést követően, amit 4-3-ra idegenben veszített el, 3-0-ra kapott ki hazai pályán. A Honvéd pedig a BL-ben a Hapoel Beer-Sheva ellen nyitott egy 2-1-es idegenbeli vereséggel, aztán egy rossz hazai kezdés után végül egy újabb vereség 3-2-re, és így búcsúzott akkor az aktuális magyar bajnok. Meglátjuk, hogy idén hogyan alakul majd. Corriere. Lanzafame mutatja a játékvezetőnek, hogy szerinte szabálytalanság történt. A spanyol bíró ezt másként látta. Lovrencic elpattant tőle egy kicsit. Tomás Doll higgadt és nyugodt. Hallottuk, nagyon fontos, hogy a csapat ne kapjon gólt, talán még fontosabb is, mint hogy szerezzem. De az biztos, hogy jó lenne már egy hosszabb menetelés. Tavaly is emlékeztetünk, hogy a Videótonnál az, hogy egy meccsre volt, hiszen a Partizán elleni idegenbeli meccs az jól alakult. Mennyire sokat jelentett, és tényleg mennyire fontos mérkőzés lett. Ferencváros az elmúlt időszakban általában egy kört ment az Európa Liga selejtezőjében. A BL-ben volt a Partizán elleni nagyon súlyos csalódást jelentő korai búcsú. Itt, hogyha most sikerülne valahogyan a Maccabit kiejteni, akkor a következő kör, a Radnički Niš vagy a Zria United, azért az nem egy olyan ellenfél, ami leküzdhetetlen akadály lenne. Frimpong fejeli ki a labdát. Törkezik 4-essel Endik Saborit. Ő fogja elvégezni a bedobást. Ő az, akit az Athletic Bilbao-tól szerződtettek nem sokkal ezelőtt a vendégek. Az előző szezonban 19 spanyol élvonalbeli mérkőzésen játszott. Lovrencic. Spirovski. Bőre Lukácsról, a másik oldalon pedig Varga. Nagyon okos Finnbogason, hogy engedte Vargának, és már kéri is középen, így van vele Lanzafame, és Varga beadása, és kis ilyen egy öngól. Saborit fejelt még bele, kevés kellett a hazai vezetéshez. Jó kezdés a Ferencvárostól. Oké, hogy csak 7 percet tart a meccs. Varga. Jól jön be. Rajkovics üti ki. Corriere. Dibus. Emlékezhetünk, hogy Dibus hogyan fejezte be ebben a stadionban az előző szezont a válogatottban. Ez most egy új lehetőség. Szabadrugás jön. Felkészülési mérkőzésből 4-et játszott a Ferencváros. A Villány elleni 9-0-ás sikert követően azért kevésbé jöttek a gólok. A Chelsea ellen 1-1. A Dacccal szemben egy 1-0-ás vereség. Az Olimpia Ljubljanával
pedig egy gól nélküli döntetlent játszott Tomás Doll együttese, de nem a felkészülési meccseket kell megnyerni. Dibusz. Dasa indult meg, és kiharcol egy szabadrugást. Nem győzöm hangsúlyozni az Újpest mérkőzését, a Dunavördön láthatják. Nem fogom elmondani, és nem is közöljük egyikünk sem az eredményt, de Neftchi elleni mérkőzés hogy is alakul, hiszen rögtön majd találkozót követően megmutatjuk a teljes meccset. Úgyhogy ha innen az M4 Sportról nem kapcsolnak el, akkor sem maradnak le semmiről. És valamennyi visszavágót is közvetítjük a közmédiában majd jövő héten. Mind a 4 magyar csapatét, akkor majd sokkal több lesz a hazai meccs. Michá. Egyszerű védekezés, Gorján ért oda, aztán pedig Szaborit szerzi vissza a labdát. Perec. Michá. És bedobással jött a Makabi. Dasa egy csel után. Golassa. Odaért Lenzafame. 31 évesen, ő még bőven egy nagyon komoly erősítés, az előző szezonban gólkirálya lett az NBA-nek, és legjobb játékosának is megválasztották. Dasa. Visszaszerzi. Rikán lövi el, és talán nem ért hozzá Dibusz. Minden esetre elég szabadon próbálkozhatott Davi Rikán. Itt van, ahogy elváltja magát a Ferencváros, leginkább Spirovszky indult el rossz emberrel. De az FC Zürichtől szerződtetett Rikán nem talált el a kaput. Más kérdés, hogy nem mostani nyáron, hanem még korábban szerződtették. Elég komoly tehetségnek kiáltották ki, aztán azt a karriert nem futotta be. Szabadrugás. Azt kérte Kubatov Gábor, hogy a szurkolók sportszerűen biztassák a csapatot, és ez eddig tökéletesen meg is valósul. Nagyon-nagyon jó ilyen hangulatban mérkőzésen lenni. A körülmények tökéletesek, a pálya nagyon-nagyon jó, az időjárás ennél kiválóbb nem is lehetne. Most már csak egy jó játék és egy jó eredmény kellene. Davi Rikán a labda mögött. Levágódik Lenzafáméról, aztán utána vele szemben szabálytalankodik Rikán. Picit frusztrált volt még, hogy az egytagú sorfalat sikerült eltalálnia. De Lenzafame nem ideges. Ez nem volt túl sportszerű. Tomás Doll. Lovrencsics. Doll azt mondta a meccset megelőzően, hogy papíron erősebb az ellenfél, sokkal sikeresebb volt a nemzetközi porondon, de ahogyan korábban, hogy most is a csoportkör az elvárás a csapattal szemben, ehhez viszont az egyéni hibák számát kell lecsökkenteni nullára. Lovrencsics kíséri ki.
Ivic május 31-én nevezték ki a klub vezetőedzőjének. Irányította a PAOK-ot, amellyel még sikerült görög kupát is nyernie. Nagyon sok időt töltött Görögországban aktív pályafutása során. Az AEK Tesszalonik és a PAOK játékosa is volt. Szaborit bedobása. Jöhet majd egy újabb. Jó szerelés. Lanzafame. Tudta megjátszani Finnbogassont. Ettől még egy bedobással jöhet a Ferencváros. Tomás Doll pedig külsővel még mindig képes egy-egy jó technikai megmozdulásra. Ez most kifejezetten jó és technikás volt. Lovrencic bedobása. Visszafejelik Lovrencic. Varga. Kezdezést reklamál, meg egy sárga lapot is. Előbbi van, utóbbi nincs. Jogosan reklamálta. Nem baj, majd góllal lehet inkább büntetni Varga szabadrugását követően. 16. perc. Nézzük Vargát. Jól száll be. Gorjárám elindul egyedül. Odaért még Dassa. Lent maradt Tibi. Itt van, ahogy Botka még megszerezte a labdát, de majdnem meg is húzódott benne. Tibinek pedig komoly fájdalmai vannak. Finnbogásson is beszélget, de aztán jöhet a bedobás. Nem igazán siette Dassa. Finnbogásson küzd. Bőle. Botka, veszélyes. Kifejelik. Nincs egyből lövés. Gorjárán szépen csinálja. Gorjárán még. Micsoda szóló! Nincs 11-es. Lovrencic. Finnbogásson emelkedik fel. Varga szépen. Kicsit későn reagált rá Finnbogásson, itt pedig hiába az esés már korábban. Finnbogasszont látta szabálytalannak a játékvezető. Lent maradt a kapus, neki nagyon fáj, de ezért talán nem lesz komoly gondja Rajkovicsnak. Itt igazából az a kérdés, hogy vajon Finnbogásson valóban szabálytalankodott-e? Igen. Úgyhogy utána már hiába szabálytalankodott a kapus Lanzafaméval szemben. Ezért már nem járt büntető, itt pedig az előző. Ez egy szabályos szerelés. Tudja beszélni Gorjárán a spanyol játékvezetővel. Frimpong. Jobb szabadrugás. Lanzafame próbálná már megszerezni.
de nem kapja meg a labdát. Eléggé pörög Davide Lanzafame. Az látszik, hogy nagyon szeretne bizonyítani és jól kezdeni az új klubjában. Mint egy válogatott meccsen a hangulat. Spirovski. Lanzafame. Dasa. Lovrencic. A Maccabi Tel Aviv is játszott felkészülési mérkőzéseket, nem annyit, mint a Ferencváros. Gdyniával egy 1-1, és egy másik lengyel csapat, a Bitova ellen egy nagyon sima 4-0-ás győzelem. De azért ez a Bitova elleni 4-0-ás siker, ez nagyon nagy értékmérőnek nem számít, tekintve, hogy egy másodosztályú csapatról van szó. A Maccabi második lett az izraeli bajnokságban a Beersheva mögött. 9 ponttal gyűjtött kevesebbet, mint a bajnok, viszont megelőzte a Beitar Jeruzsálemet 3 ponttal. Ez túlságosan hosszú. Egyáltalán nem lehet azt mondani, hogy rosszul játszana a Ferencváros, elég magabiztos teljesítményt nyújt, de akkor is, hogyha igazán komoly gólhelyzetet nem sikerült kialakítani. Ez a kezdés, ez bíztató. Itt pedig Lanzafame. Magyar piacon egyértelműen az övé eddig a nyár klubváltása. Goriera, Bőle, Finnbogason kérni. Varga nincsen lesen, Varga egyből! Finnbogason mutatta, hogy ő azért jobban el tudta volna képzelni, hogy Varga esetleg bepasszolja neki a labdát, és van is benne valami. Ez 4-0-nál nem lett volna rossz. Hozzátéve, hogy lehet, hogy les volt, az pedig nem baj, hogyha egy játékosnak van önbizalma. Nem találta el a kaput. Ittól. Nem sieti el Predrag Rajkovic. Mindössze 22 éves, és mégis első számú kapus a Maccabiban, tavaly az összes bajnoki nővédet végig. Itt pedig lehetőség a vendégek előtt. Szerencsére Kjartansson nem volt túlságosan sikeres. Van izlandi támadó a másik oldalon is. De nem véletlenül nem vitték ki a világbajnokságra, legalábbis a mostani megmozdulása alapján. Márciusban volt legutóbb izlandi válogatott. Ő egyben a 11-es rugója is a Maccabinak. Goriera. Perec szerzett labdát. Ígérem, egyetlen szóvic sem lesz a nevével, pedig határtalan lehetőségeket nyit. Tibi tovább. Rajkovic. Az érdekes, hogy elől teljesen új páros van Finnbogason és Lanzafame személyében, és párosában hátul pedig Frimpong egyből szerepelhet.
Ezért főleg a középső védők esetében fontos, hogy minél hamarabb meglegyen a megfelelő kommunikáció. És tökéletesen tudják azt, hogy a másik az adott szituációban mit csinál. Egyelőre semmilyen probléma nem volt még ebből. Reméljük, hogy nem is lesz. Frimpong. Visszaszerzik a vendégek. Érkezik a beadás, de ez Debussy kell, hogy legyen. Esélye nem volt Kjartanssonnak arra, hogy elérje. Riken pedig elnézést kérő, adta ezt a nem túl pontos labdát. Túl vagyunk a mérkőzés negyedén. 0-0 egyelőre. És a pohár inkább tele. Lanzafame megsértődött, de kap is egy szabadrugást. Itt van, ahogy Perec visszahúzza. Spirovski, Lanzafame. Tőle. Szabadrugás. Tökéletes lassítás, egyértelmű, hogy a labda helyett ott a lábát sikerült eltalálni. Még akkor is, hogyha ezt Miha azért eléggé vitatja. Varga szabadrugása. Kifejelik. Dessá. Dibus. Les. Már kezdett reménykedni az ember abban, hogy nem volt az. Megvárta az asszisztens a szabályoknak megfelelően, hogy játékba avatkozik ebből, amikor látta, hogy igen, akkor emelte csak az zászlót. És igaza volt. Rajkovics. Ez pontatlan. Volt a Ferencváros, Lovrencsics már ott is van, de Ivics azért pont úgy volt kellően elegáns, és adta oda a labdát, hogy ezzel azért egy-két másodperccel elassítsa az akciót. Újabb Ferencváros bedobás. Lovrencsics. Kapus marad, és eltette. Parádés hangulat, nem győzöm eléggé dicsérni. Miha küzd. Sajnos kiarcol egy szögletet Botkával szemben. Jöhet a Makabi. Innen szurkolók. Az előbb még a komplett kapu mögötti oldal ugrált. Most pedig fütyül. Dessá. Bogason fejeli ki. Szaborít vissza. És középen már lent marad egy Ferencváros játékos, szabadrugás lesz kifelé, vagy legalábbis megállította a játékot a bíró. Bogasonnak fáj még. Itt van, ahogy összefejeltek. Labdaejtés lesz. Feküdt egy játékos, és benne volt, hogy esetleg komolyabb fejsérülést szenvedett, ilyenkor muszáj azonnal megállítani a játékot a bírónak, ezt meg is tette. A Ferencvárosiak pedig sportszerűen visszaadják.
keze van, ezt láttuk, de annyira pontosan nagyot azért nem tud dobni. Más kérdés, hogy Dibusznak sem sikerül bent tartani a pályán. Újabb Maccabi bedobás. Szaborit. Micha. Dasa kapja a szélem. Sikerül Spirovszkinak kirúgnia. Vendégbedobás. Dasa. Spirovszki remekül, Micha küzdött, de ez még teljesen szabályos volt. Frusztráltak az izraeliek. Ha az ő fejükkel gondolkodunk egy kicsit, 3 főtábla után, amivel egy BL volt, 2 pedig el zsinórban, itt most egy elsőkörös búcsú, az nagy csalódás lenne. Tehát ha sikerül tartani hátul a nullát, ha ilyen a játék képe, akkor ahogy megyünk előre az időben, úgy lesznek egyre feszültebbek, és azt a Ferencváros ki tudja használni. Lenzefáme. Goriaram. Bőle. Középen 3-an is. Bőle még. Most a beadás, szöglet jön. Egyedik perc. Kifejedik. Láttuk Vargát visszakocogni a helyére a pontrugás után. Botka bedobása. Megszerzi a Maccabi, ezekre figyeljünk, mert most picit könnyelműen adta el a Ferencváros. Okos szabálytalanság, ilyenkor ez kell. Dasa is lapot reklamál, az most sincs. Micha. Haid. Dasa. Egy 9-szeres izraeli válogatott. Spirovszki szerez labdát. Izraeli bajnokságban van egy szabály az idegen légiósokra vonatkozóan. A csapat keretében összesen 6 lehet, és egyszerre a pályán mindössze 5-en lehetnek. Ezért aztán a klubok leginkább izraeli játékosokat akarnak megszerezni, és jó izraeli játékosokat, ezért is válogatott gyakorlatilag mindenki a vendégeknél. Itt van még egyszer az előző szituáció. Bedobás lesz. Picit furcsa döntés, legalábbis kevesen értik itt. Szaborit. Újra ő. Micha fordít. Ezt most szépen csinálják. Rikán. Ecsel. Rikán. Eltekeri. De látja Dibusz, hogy mellé megy. Az nagyon látszik Rikánnál, hogy ballábas.
hivatalosan nem is középen kéne játszani, hanem a bal szélen, az sokkal inkább a posztja. A csel az nagyon szép volt, tegyük gyorsan hozzá, de utána a lövés az már közel sem volt ez a szint. Dibusz. Lanzafame kap egy nagyot hátulról. Ez is szabadrugás. Eitan Tibi nem volt abban a barátkozós kedvében. Varga kifejelik ezt is. Ezért azt a világbajnokság megmutatta, hogy ezeket a rögzített szituációkat nagyon meg kell becsülni. Nem kevés rögzített szituáció volt, viszonylag az ellenfél kapujához közel, és sajnos egyikből sem sikerült komoly veszélyt kialakítani. Ezzel mindenképpen kéne javítani a jövőben. Bő 10 perc még az első félidőből. Ferencváros Maccabi Tel Aviv továbbra is 0-0 az Európa Liga első selejtezőjének első mérkőzésén. Ez után még 3 forduló van, a második és a harmadik forduló, valamint a rájátszás. Összesen 4 párharcot kell sikeresen megvívnia annak, aki föl akar jutni az Európa Liga főtáblájára. Szabadrugás. Rikán húzza föl Spirovskit. Frimpong. Kérte volna Bőle, nem kapta. Mindössze 4-en maradtak a legutóbbi tétmeccs kezdőjéből mostanra is. Bőle az egyik. De azért ez egy alaposan átalakított csapat volt, hiszen akkor már eldőlt, hogy a Ferencváros második lesz az NB1-ben. Itt pedig megvan az első lap. Eyal Golassa kapja. Dibusz. Ez is szabadrugás, csak most az izraelieknek. Golassa került a földre. Haid. Szaborit. Haid újra. Golassa. Szaborit settenkedik a bal oldalon, Golassa kapja vissza és lövi el, de rosszul. Igazán komoly lehetőség egyik csapatnak sem volt még, és ez azért 37,5 perc után már egy fontos adat. Egy-két haval kezdődő mondat van, hogy ha ez jobb kísérlet, akkor bajba is kerülhettünk volna, nem történt meg. Rikán.
Lanza-Fame várta, hogy kiéresz a labda, most nagyon szépen jön előre a Ferencváros, és támadja meg az ellenfelet már a saját tér felén. Csak ilyenkor kell figyelni arra, hogy nehogy sikerüljön áthozni a labdát. Rajkovics tovább. Tibi. Hair. Szaborit. Ívelés előre. Lazic vissza. Botka okosan, Bőle pedig azzal megindulhat. Egyből egy indítás Finnbogassonhoz. Lanza-Fame kérné Bőle. Lanza-Fame elesik. A játékvezető szerint nem történt szabálytalanság. Azért tűnik elsőre ez furcsának, mert Lanza-Fame vihette volna tovább a labdát elég jó helyzetben. Butaság lett volna, hogy csak simán feldobja magát. Micha tovább. Frimpong rúgja el. Lanza-Fame még le sem, most jött vissza. Azért odaszól a játékvezetőnek. Micha. Szép, sajnos, de Botka gyönyörűen jön és éri el. És aztán csúszik be megint. Szabadrugás. Nagyon bosszus Rikán, szerinte nem volt túl szabályos az, amit csinált Botka. Most már hárman mutatták meg. Itt az első. Ez kiváló, aztán utána viszi tovább. Picit hosszantolja meg, de megint eléri a labdát. És aztán utána vele szemben szabálytalankodnak. A Botkának is fontos, hogy ezúttal hogyan teljesít, hiszen Lovrencsics helye a jobb oldalon elég stabil. A bal szélen kapott mostanában lehetőséget. De a helyére egy játékost már igazolt a Ferencváros. És pletykálják azt, hogy jön majd még egy. De ha már itt tartunk, akkor Komán Vladimirrel is tárgyal a zöld-fehér klub. Más kérdés, hogy azért Komán posztja előrébb van. Eddig 7 új igazolás. A padon is ülnek többen. Ferencváros jöhet. Elég pozitív a felfogása a Ferencvárosnak, hiszen 2-4-6 ember is ott van elől. Lovrencsics az egyedüli hátul. Kifejelik. Hazai bedobás. Takács Zsombor, Böde Dániel, Matías Rodriguez, Leandro, Csernik és Ivan Petriák a kispadon a hazaiaknál. A cserekapus Holzer mellett. Gorjerán csúszik be. Hát mögé a passz szerencsére Szaborit. Les. Azért Frimpong még biztos, ami biztos, tökéletesen csúszik be. Nem is kérdés, hogy Les volt, teljesen egyértelmű. Kjartansson nem boldog. Dibusz.
Spirovszky elveszíti a fejpárbajt. Aztán Frimpong szabálytalankodik ezúttal, elviszi a labdát, hogy ne lehessen gyorsan elvégezni a szabadrugást. Tekintve, hogy lent maradt Kiantasson az egyik oldalon, és Spirovszky a másikon, erre egyébként sincs sok esély. Dessá. Rikán tovább. Dessá. Frimpong küzd. Nem volt igazán komoly erő Aaron Schöffelt próbálkozásában. Ez szabálytalannak semmiképpen nem mondható. Közben pedig a Ferencvárosnál adódhatott volna lehetőség, hogy a Finnbogason jobban átveszi. Lazic. Botka. Lovrencsics kéri és kapja is. Lanzafame, szabadrugás. ...14.127 néző jelenti Kocka Henrietta. Nagyon-nagyon szép szám. Most már csak egy szép gól kéne ide az első félidő végére. Varga kapura lövi. Predrag Rajkovics védi. Vagány Varga Roland megpróbálta innen, nem volt egy rossz elképzelés, de sajnos figyelt a kapus. Így aztán egy félidőt követően nincsen gól. A Ferencváros és a Maccabi Tel Aviv Európa Liga párharcában, a selejtező első fordulójában. Ahhoz képest, hogy olyan csapattal találkozik a Ferencváros, amely tényleg stabilan ott van valamelyik nemzetközi európai kupa főtábláján. Itt most nincs különbség, és ez mindenképpen pozitívum. Hátul nagyon magabiztos Tomás Doll együttese. Kéne gól is, második félidőben jöhet is, de csak a szünet után. Nagyjából minden szurkoló vissza is ért a büféből. Először kellett a műsorvezetőnek rászólnia a hazai közönségre. Reméljük, hogy többször nem is kell majd. És akkor jöhet a folytatás. Nem jeleztek cserét, tehát ugyanaz a 22 játékos folytatja, aki bement az öltözőbe az első félidő után. Nem meglepő módon 0-0-ról. Igazából ez a 0-0, ha így marad, az nem egy rossz eredmény a visszavágóra nézve. Értelemszerűen egy 1-0 az még sikeresebb lenne. És bármennyire is arról beszélt Tomás Doll, hogy ő amiatt nem aggódik, hogy az elmúlt időszakban a csapat nem igazán volt gólerős. Fontos lenne az is, hogy sikerüljön betalálni, de ez egy kupapárharc. Semmi más nem számít, tényleg csak az, hogy a végén tovább jusson a csapat. Mi szurkolhassunk neki a következő körökben, és itt nem véletlen a többes szám. Tibi. Dessá. Finnbogason tapsol is, bíztatja Bőlét, hogy minél inkább támadja meg a labdás embert, a ferencvárosi cserejátékosok pedig Böde Dániel vezetésével elmennek melegíteni. Dessá.
maradtak még a büfében, ami pozitívum, mert ez azt jelenti, hogy olyan sokan vannak, hogy nem tudtak mindenkit kiszolgálni 15 perc alatt. Frimpong határozottan. Varga rúgta előre, Finnbogason pedig a földön. Szabadrugás jön. És tényleg a sorrendet kell felállítani. Nagyon nagy pozitívum a hangulat. A játék is azt lehet mondani, hogy meggyőző. Nincsen kapott gól. Ez eddig mind teljesen rendben van. Lanzafame. Dasa. Rossz helyre tettek Kjartansson. Visszaszerzi a Maccabi. Volt a csapatnak Avram Grant is az edzője. Jordi Cruyffról volt már szó, hogy őt váltotta a szezont megelőzően Vladimir Ivic. Itt pedig egy labdaszerzés az ellenfélnél. Aztán utána nálunk, és ebből most meg is lehet indulni. Finnbogason is nagyon várja a labdát. Spirovski pedig külsővel csak rosszul teszi ki. Kár, ebben több volt. És akkor most lehet megállítani a játékot. Gorjeren szenved. Úgy tűnik, hogy az orvosi segítség mindenképp kell. Lehet, hogy a hordágy is. Itt van még egyszer, ahogy Bőlével szemben szabálytalankodnak. Most pedig nézik a Maccabi játékosok, hogy mi is a helyzet. Talán olyan nagyon nagy baj nincsen Gorjerannál. Itt kapott egyet a lábára. Kisebb ápolás után Varga szabadrugása. Jól is jön Lanzafame! Ez nagy helyzet volt, nagyon szabad volt, amikor fejelhetett, de nem sikerült igazán jól helyezni. Nem volt flash, ebben több volt. A Ferencváros eddigi legnagyobb helyzete. Dasa kéri a szélen, Michá. Golassa még. Ajjaj, Lanzafame jött vissza és szabálytalankodik. Ez egy jó szög. Finnbogason is hátra jön, Gorjerant pedig most engedi vissza a játékvezető. Itt van még egyszer. Ez pedig az előző Lanzafame lehetőség. Dibusz mutatja, hogy Rányfő sorfalat kér. Varga áll a szélen. Tényleg arról beszélhetünk, hogy eddig helyzete nem igazán volt a Maccabi Tel Avivnak. Ez viszont egy nagy lehetőség. De elakad a falban. Köszönjük szépen Kjartanssonnak. Dasa. Szöglet jön. Botka nem ért ezzel egyet.
Szöglet következik a meccs 52. percében, Dessa végzi el. Jól jön be, a fejes viszont kevésbé volt sikeres. Minden esetre ez most lehetőség volt a vendégek előtt. Megint a rögzített helyzet. Ami jó hír, hogy nincs belőle gól, ennek pedig egyik oka az, hogy hátrálnia kellett a támadónak. Rajkovics. Újra Rajkovics. Az érződik, hogy Maccabi Tel Aviv nem motivált abban, hogy mindenképpen már itt eldöntse a meccset és a párharcot, de azért most támadnak a vendégek. Jó az középre, és nagyon-nagyon kevésen múlt, hogy megszerezzék a vezetést. Rikán lőtt éppen, hogy mellé. Itt van, hogy Schönfeldt bepasszolja középre. Rikánnak az a jobb lába. És ezt most be is bizonyította, mert ez nagyon-nagyon kevésen múlt. A ballal sokkal, de sokkal ügyesebb. És ez most nagyon-nagyon közel volt ahhoz, hogy bajunk legyen. De marad a 0-0. Lovrencic. Lovrencic viszi tovább. Kéri Lanzafame, Lovrencic rosszul. Ha tekeri és nem így passzolja be, akkor jobban jár a Ferencváros. Lovrencic. Jön a kapus, elsőre nem. Másodikra azonban megfogja Rajkovics. Itt még egyszer Rikán lövése. Bőle. Jöhetnek a vendégek. Jair Amador tovább. Szaborit. Lovrencic kellően határozott és szabályos, Finnbogason pedig már indítja is. Jairral csatázik az izlandi. Lovrencic. Michá. Szépen tette tovább. Ezek nem ügyetlenek. Ezzel viszont meg lehet indulni. Varga. Kéri Lanzafame. Varga. Nem jut el hozzá. És talán későn nézett fel Varga Roland. Szabadrugás. Azért egy csapatban Varga és Lanzafame az előző szezonból. Még egyszer az előző szituáció. Lanzafame 18, Varga Roland 17 gólig jutott, ők ketten 35-öt szereztek az NB1-ben, és ha még hozzátesszük, hogy hány gólpaszt adtak, elég komoly páros. Botka. Nem sikerül megoldani, hogy bedobást legyen, így aztán szöglet jön. Dessa.
kintről jön vissza a labda. Közben már megfogta Dibusz Dénes, de emiatt, hogy kintről kanyarodott vissza, emiatt majd most földről kell elvégezni a szabadrugást, meg is történik. Picit jó lenne felpörgetni a játékot, és nem engedni azt, hogy a Maccabi átvegye az irányítást, mert az elmúlt néhány perc az inkább a vendégeké. Mi vagyunk itthon. Golásza kerül a földre, Maccabi szabadrugás. Szabálytalanságok száma 14-9, ezért ennyi idő alatt 23, az nem kevés. Pont azért, mert ennyi szabálytalanság van, azért arról nem beszélhetünk, hogy folyamatos lenne a játék és lüktető az iram, de itt most nem az számít. Itt az számít, hogy milyen eredményt sikerül elérnünk. Dassa. Jön Dibusz. Varga vágja ki. Senkit nem fog érdekelni, hogy két bűnrossz meccs után, de sikerül tovább jutni. És azért annyira nem is rossz meccsám. Lovrencic. Spirovski. Frimpong. Lovrencic. Vargát futtatja. Nem volt pontos. Rajkovic. Lanzafame. Frimpong fejelte vissza. Lanzafame kap egy nagyot, szabadrugás. Most nagyon-nagyon fáj az olasznak. Lent maradt Golassa is, ez nagyon érdekes, mert ez nálam így elsőre megér egy sárgalapot, majd ha látjuk az ismétlést, igen. Ez nálam sárgalap, és Golassának már van egy. Úgyhogy nagyon-nagyon jó lenne, hogyha a ferencvárosiak elkezdenék mutogatni középen a játékvezetőnek, hogy ez bizony sárga. Nem is lehet kérdés. Kedves játékvezető, ezt most ne nézzük el, meg ne felejtsük el. Golassa is nagyon okosan marad lent sajnos. Na most Golassa föl kell. Játékvezető úr, kérem. Nem lesz ebből lap. Hát. Ez itt most egy elmaradt kiállítás szerintem. Nem egyből piros, az sem teljesen, bár lehet csak elfogult vagyok. Jogtalan, de Dól is mondja magáét. Jön a szabadrugás, Frimponghoz kerül, Spirovski, gól! Ha nincs piros, van gól, az még jobb! Megszerzi a vezetést a Ferencváros Spirovski góljával. Hát sok mindenkire gondolt az ember, hogy ki fog gólt szerezni a Ferencvárosban, valószínűleg nem Spirovski volt az első név, de senkit nem érdekel. Itt van még egyszer Varga szabadrugása, lecsorog a labda, oda kerül Spirovskihoz, Rajkovic pedig talán hozzáér, de nem tudja már kiütni. Kicsit kapus hiba is, de ez sem számít. Hát innen inkább azt mondom, hogy nem az. Egyszerűen csak nem érte el. 1-0 a Ferencvárosnak. December 2-án a Videoton ellen talált be legutóbb Spirovski tétmérkőzésen. Akár klubcsapatot nézünk. Válogatott tétmeccs azóta nem volt, de játszott a válogatottban is a finnek és az azeriek ellen. Ennél jobb időpont erre nem lehetne.
Dessá. Mika. Bőle szerzi meg. Finnbogason. És ami még jó, hogy Lanzafámének nincsen baja. Goriarám. Élmény itt lenni. Hair. Schönfeld. Visszakapja. Dessá a másik oldalon kéri, de nem kapja. Az is tudja elrúgni. Dessá. Otakeri. És Dibusz. Szépen alakította ki a helyzetet Kjartansson. Nem volt elég erő a lövésében. Attar érkezik majd. Méghozzá most. Egyből változtatnak tehát a vendégek, miután hátrányba kerültek. Lejön Golassa, még mielőtt kapna egy lapot. A helyén pedig Eliran Attar. Volt a Reims játékos a Franciaországban, összesen 23 mérkőzésen játszott 2 szezonban, a 2013-14-es szezontól kezdve. Reims akkor a francia élvonalban szerepelt, úgyhogy még értékesebb ez a 23 mérkőzés. Új igazolás egyébként a Maccabi Haifától jött, viszonylag új már a szezon második részére. Van még hátra 25 perc a mérkőzésből, és ez így eddig teljesen rendben van. Sőt, ha mondjuk a koeficiensét nézzük a két csapatnak, akkor ez bőven több. Goriarám, de szépen csinálja. Goriarám, utána a passz már rossz. Picit, mint hogyha most meg lenne fogva ez a Maccabi Tel Aviv, és ezt nagyon-nagyon jó lenne kihasználni azt, hogy ilyen a hangulat. És azt, hogy megvan az előny. A negyedik ferencvárosi szöglet. Veszélyes. Szabadrugás. Finnbogason ellen ezúttal. Aztán utána mutatja. Itt van, ahogy magasra emeli a lábát. Jó, hogy Schönfeld is egy picit lehajolt, de ez még nem önveszély. Dessá. Nagy passz, Mihá. Nem, de les volt, jó van. Pillanatra megijedtem. Kjartansson volt túlságosan elől. Ezt az eredményt azt hiszem, hogy elfogadnánk 1-1-ben az első mérkőzésre. De persze lehet 2-0 is. Dibusz. Maccabi szabadrugás, és Finnbogason kap egy sárga lapot.
első hazai figyelmeztetés a meccsen. Jogosan. Haid. Gorjárán kerül a földre, most mi jövünk. Frimpong. Finnbogason csúsztatja meg. Picit volt hosszú Lanzafáménak. A meccs utolsó negyede kezdődik. Tibi. Haig. Tibi. Újra ő, Gorjárán támadja, és zavarba is sikerült hozni, szöglet következik. Ez nagyon-nagyon szép volt most. Kapja is a pacsikat sorra Gorjárán, Finnbogasontól is, Bőlétől is. Nagyjából a felezővonalnál volt a labda, és onnan lett szöglet. Varga Roland. Jól jön be. Kifejelik. Gorjárán vissza. Les. Itt van még egyszer jogos. Micha. Gorjárán felnéz, nem indít senkit, most viszont igen, Vargát. Csak éppen pontatlanul. Varga pedig már fut is vissza, hiszen elvégezték a bedobást. Schönfeld. Dessau szélen. Kapja is, és ezúttal nincsen lesem. Visszakapja Dessau. Be is adja. Nagyon fontos fejes Lovrencic, és aztán Gorjárán is. De már közbe sípolt a játékvezető, szabadrugás ide. Mutatja Lovrencic, hogy miért. Szépen játszották ki. Utána viszont Schönfeld szabálytalan volt. És újabb játékos debütál a Ferencvárosban, jön Ivan Petriák majd rövidesen. Íme a 24 éves ukrán baloldali középpályás, tehát jó eséllyel majd Bőlét váltja. Botka. Lovrencic mehet tovább, Varga a szélen, Lovrencic, Lanzafame kapja, Lanzafame, sajnos visszaértek sokan, Spirovski, Les, Finnbogason volt túlságosan elől, nem is több volt sajnos. Ez meg éppen hogy volt csak Les, de mondjuk az nem számít, hogy mennyivel volt, vagy az volt, vagy nem.
maradt Lanzafame, közben pedig Miha hozza a labdát. Határ forgolódik. Miha újra. Jön a beívelés, pingpong csúsztat, szöglet. És akkor most viszont, hogy Lanzafamét ápolni kell. Most egyelőre még vár Tomás Doll a cserével. Segít Rajkovics neki. 1-0-nál azért sokkal inkább szokott az ember lába görcsöt kapni egy európai kupa mérkőzésen. Bár londoni tudósok ezt nem biztos, hogy megerősítenék. Minden esetre Leandro is készülődik, úgyhogy akkor lehet, hogy egyből kettős csere lesz. Itt van még egyszer, hogy viszi a labdát Lanzafame. Lehet, hogy ez volt az a pillanat, amikor megsérült. Olaszul Tomás Doll kiválóan ért. Közben pedig figyeljük, mert ez lövőhelyzet. Dibusz! Átár lőtt. Mindenki a padon és a pad környéki eseményeket figyeli. Inkább a játékkal kéne foglalkoznia még azoknak is, akik ott vannak a pályán. Most ne felejtsük el, hogy most ráadásul még ember hátrányban is vagyunk, hiszen Lanzafame még nem jött vissza. Miha. Dassa. Dibusz marad. Egy esés középen. Dassa. Kimegy a labda, a szöglet jön. És akkor most jönnek majd a cserék. Vagy nem jönnek a cserék? Leandro érkezik Lanzafame helyére. Úgyhogy akkor Davide Lanzafaménak ennyi volt ez a mérkőzés. Valószínűleg nem kockáztatnak egy esetleges komolyabb sérülést. És ez valamelyes szerkezeti átalakítást is jelent majd. Dassa. A fejes pedig fölé. És akkor a másik csere. 97-essel lejön a pályáról Varga Roland. A helyén pedig egy újonc a Ferencvárosban. Iván Petriák, 24 esztendős, múlt márciusban 4-szeres ukrán válogatott, ráadásul még idén márciusban is volt mérkőzése az ukrán csapatban. A Sáktárral az előző szezonban ukrán bajnok és kupagyőztes lett, és azért játszott is. Összesen 14 mérkőzésen az előző szezonban. Előtte az Óriában stabilan futballozott. Az Ória nevelő együttese, de aztán utána a Sáktárhoz szerződött. Nem kapott elég lehetőséget, ezért szeretett volna váltani. Gorjárám. Gorjárám még. Bőle. Petriák próbálja támadni. És meg is zavarja a labdás embert egy kicsit, aztán csak eljut még valahogy Schönfeldhez. Leandro. Szabadrugás. Belül most már az utolsó negyed órán hamarosan változtatnak a vendégek is. Jön Acili. Miha. Lovrencsics jól helyezkedik. Spirovski.
Petriák. A visszavágott majd egy hét múlva, ugyanígy este 7 órától rendezik. Azt a mérkőzést is közvetítjük élőben az M4 Sporton. Mitya ívelése. És ott majd egymás után lesz a Ferencváros, majd az Újpest találkozója este 9-től. Az újpestiek nagyon korrekt módon beleegyeztek abba a kérésünkbe, hogy 9-től legyen az ő találkozójuk. Úgyhogy mind a kettőt megnézhetjük majd egymás után. Előnyszabály. Bőle. Gorjárán. Szép cselek, Gorjárán, ez is jó még, Gorjárán! Így de kár! Nagyon-nagyon szépen csinálta, nem az első ilyen szólója már. Ez zseniális, meg aztán ez is, a befejezés kevésbé. Közben cseréltek a vendégek, bejött át Acili, méghozzá Kjartansson helyére, és hamarosan érkezik majd Böde Dániel is. Ő pedig gyaníthatóan Finnbogassont váltja majd. Mitya. Kiugratás, Finnbogason lesem. Mutatja az izlandi, hogy nem igaz, de azért már nem is mozog annyira jól, bár pont amikor sikerült ezt a megállapítást tenni, akkor elindult azért rendesen. Ráadásul átmegy kispattól távoli oldalra. Ez nem lesz baj, hogyha valóban őt hozza majd le Tomás Doll. És erre most van is mód. Így van. Finnbogasson ballag le. Egyáltalán nem nyújtott rossz teljesítményt, és nem keltett rossz benyomást. Megtapsolja a ferencvárosi szurkolótábor is. És nagyon okosan nem sieti el, nem is kell. És akkor érkezik Böde Dániel, ez az utolsó változtatása a mérkőzésen Tomás Dollnak. Nincs tökéletes állapotban, de 10 percet bír Böde. És 10 perc sok mindenre is elég lehet. Ha csak néhány labdát megtart, az is nagyon-nagyon fontos. A Maccabi jöhet. Dasa. Acili. Középpályára érkezett Leandro. Ez most inkább már egy 4-5-1. Mitya. Jair. Perec. Mitya. Szép szerelés. Tőle pedig még meg is indul, keresi Bödét, de nem passzol neki. Szabadrugás. Perez nagyon magabiztosan mutatta, hogy ez az övé kell, hogy legyen. Itt a labdaszerzése Bödének. És aztán utána a szabálytalanság vele szemben. Tetszik Dollnak, tetszhet is. Blažič. Jair.
Dasa. Viszi tovább, nem volt kint. Schönfeld mellette. Dasa íveli át. Befejelik középre. Lovrencsics nagyon szépen. Labda volt, mutatja a játékvezető. Most a lövés, ezt elkapta egy picit Acili most. Itt van Atár. ...15 lövés a mérkőzésen, kétszer annyi a vendégeknél. De van egy számsor egy picit feljebb, és ez sokkal fontosabb. Böle. Petriák. Szabadrugás. Itt van még egyszer, hogy Petriák elindul befelé. Teljesen jogos. Még mindig nem állt föl. Megint elől az összes magas emberünk. Böle a labda mögött, úgyhogy már nincsen Varga. Ez nem jó. Jön az utolsó cseréje most már a vendégcsapatnak is, Serán Jejni. Böde szerez labdát. Nem történt szabálytalanság. Micha. Böde pedig sárga lapot kap. Közben pedig cserélnek a vendégek. Lejön Avirikán, az nem feltétlenül baj, mert elég jó rúgó technikája van. Még egyszer azért miért sárga lapot kapott Böde. Nem panaszkodhatunk erre, azt hiszem. Jejni volt a Fitesz játékosa, játszott a holland élvonalban. Aztán visszaigazolt a Maccabihoz, a Maccabi a nevelőegyesülete. Most kap 5 percet. Itt pedig Spirovski kapott egyet, és még mindig lent van a földön. De ilyenkor már ez azért a rutinnak is betudható, hiszen nem sürget annyira az idő, sőt. Dibusz. Leandro. Frimpong. Oriarán. Jó labdaszerzés. Oriarán a mezőny egyik legjobbja. Petriák, Spirovski. Böle. Botka. Rosszul. De ezt a mai teljesítményét a Ferencvárosnak, ezt lehet dicsérni.
És persze borzasztóan nehéz lesz a hátralévő néhány perc, a visszavágó pláne, de ez rendben van. Tibi. Ácili. Jön a beadás, Frimpong fejeli ki. És egy meccs után nem szabad következtetéseket levonni, de Frimpong is elég magabiztos. Dessa. Mika. Hair. Bőle. Nem ment ki a labda, Dessa teszi vissza, és Lovrencsics ér még hozzá. Talán kiment volna akkor is, hogyha nincs ott, de így volt biztos. Ha ilyeneket nem szabad elhibázni, mint amit most Bőle megpróbálta kiengedni, nem tudta, és abban a pillanatban már ott volt a gólhelyzet a vendégek előtt. Más kérdés, hogy mivel nem volt teljesen tökéletes az egyensúlya, nem tudta úgy ellőni, ahogy akarta. Szögletben vezetnek a vendégek. Ez a 6. Nálunk 5 van. Dibusz marad. És jöhet a Ferencváros. Itt van még egyszer az előző. Így volt a biztos. Böde. Tibi. Megint egy szép becsúszás, Lovrencsics, ezzel pedig Gorjárán megindul. Elég sokan maradtak most elől a vendégektől. Böde szépen csinálja. Böde még, szabadrugás. És ez is lap. Határ kapja. Na de jó lenne még egy. Leandro. Önben több volt. Rajkovics indít. Lovrencsics. Bödéhez. 4 perc a hosszabbítás. Bent marad egy izraeli. Eddig Dessa. Mika. Nem sikerül megszerezni. Egy lövés, megpattan gól! Ó, ezt nem érdemeltük. Atar egyenlít ki. És ne felejtsük el, a másik oldalon volt egy szabadrugás, amit be lehetett volna ívelni, de nem sikerült. Itt van még egyszer, viszonylag váratlanul lövi el. És itt van, ahogy még megpattam. Iszonyatosan nagy plek. Lazicson pattan meg. És tényleg minden évben van valami pekje a csapatnak. Már a hosszabbításban. Igdibusz teljesen tehetetlen volt, ez nem kérdés. A szájíz pedig teljesen más.
Lovrencic. És hirtelen azért nagyobb lett a csönd, pedig erre a teljesítményre nem lehet panasz. Föl is állnak a szurkolók, és meg is tapsolják a csapatot. Itt van még egyszer. Hát jó lenne ebben a szezonban még ilyen hangulatú hazai nemzetközi kupamérkőzésen itt lenni, de ahhoz bravúr kell majd idegenben. Az utolsó perc a beígért 4-ből. Böde. Gorjárán megy. Megtartotta Tibi. Mika. Acili. Petriak. Megszerzik. Na, még egyet ne kapjunk. Schönfeld. Schönfeld viszi még. Márquez. Petriak. És itt a vége. Lehetne most egy nagyon-nagyon komoly tapsvihar és éltetés, hogyha maradt volna 1-0. Körbenéz az ember a pályán, minden második ferencvárosi bánatában fekszik a gyepen. És nagyon kettős a dolog, mert egyrészt arról beszélünk, hogy 1-1, ez egy eredmény, ami a vendégeknek kedvezőbb. És ezt sajnos nem tudjuk megváltoztatni, hiszen úgy mennek haza, hogy amikor megkezdődik majd a visszavágó, akkor 0-0-nál az eredmény számukra kedvező. Ha a másik oldalt nézzük, akkor viszont arról beszélhetünk, hogy erre a teljesítményére a Ferencváros büszke lehet. Csak tényleg az a kérdés, itt himnusz van, megint csöndbe maradok. A válogatottnál is mindig egy mérce az, hogy a szurkolótábor a meccs végén elénekli a himnuszt vagy sem. Itt is az. És azt gondolom, hogy ezen a mérkőzésen a ferencvárosi játékosok rászolgáltak arra, hogy a szurkolók elénekeljék nekik és velük együtt a himnuszt. Még akkor is, hogyha ezúttal nem jött össze a győzelem. Jön a visszavágó egy hét múlva. Kíváncsian várjuk. Egy rövid szünet, aztán jön az elemzés. Köszönöm figyelmüket, a viszontlátásra, viszonthallásra. Ahogy kollégáim is mondták, mindig van egy pici balsors, pedig annyira küzdöttetek, mentetek előre, aztán a végén kaptál egy gólt. Hát így van, azt gondolom, hogy az egész mérkőzésen nagyon jó szellemben fociztunk, teljesen nemzetközi szinten volt a csapat, azt gondolom, nagyon fegyelmezetten védekeztünk. Az első fél idő után azt beszéltük az öltözőben is, hogy a pontrugásainkban ott van a veszély, úgyhogy próbáljuk hátul tartani ugyanezt a biztonságot, hozzuk le nullára a mérkőzést, és akkor biztos, hogy valahogy fogunk egy gólt szerezni. Ez meg is történt, sajnos itt a végén volt egy megpattanó lövés, amivel hát most így
eléggé keserű lett így a mérkőzés vége, de azt gondolom, hogy a játékra mindenképpen lehet építeni. Pedig mindenki azt beszélte, hogy ez még nagyon szezonelejé forma, aztán ezt egy picit meghazudtoltátok. Hát remélem, hogy ennél azért még leszünk sokkal jobbak, de tényleg azt gondolom, hogy felnőttünk az ellenfelünk szintjére, sőt tényleg hát közelebb álltunk a győzelemhez. Ez mindenképpen egy jó kiinduló pont a következő szezonra. Köszönjük szépen! So what can you say about this such Mit a lehet miserable mondani goal? egy ilyen szörnyű gólról? Yeah, I was very happy. Igen, nagyon boldog és elégedett voltam a csapat teljesítményével. From my team. So we did it well. Szerintem jól teljesítettünk So védekezésben. Nem volt túlságosan sok gólhelyzetünk. we worked very Nagyon együtt dolgoztunk, ez is volt a terv előzetesen, Yeah, in the right moment. és igen, a megfelelő pillanatban találtunk be. We had a fantastic Volt egy fantasztikus közönség, egy óriási szurkolótábor mögöttünk, de okosabbnak kell lennünk, mert mindössze 4 perc volt hátra. Ilyenkor sokkal hosszabban kell megtartani a labdát az oldalvonal mellett, kiharcolni néhány bedobást, szögletet. Úgyhogy az ilyen gólok azok természetesen azért előfordulhatnak, valakin megpattant, Dénes nem volt a megfelelő pozícióban, de ez egy elkerülhető gól volt. Nálunk volt a labda, a találatot megelőzően tanulnunk kell az ilyen szituációkból, csak I was really satisfied. tényleg elégedett voltam a teljesítménnyel, ugyanakkor ezt mondtam a meccs előtt is, a kapott gól, a 0 az nagyon fontos, hogy ne kapjunk, itt most mégiscsak úgy megyünk oda, hogy 1-1-ről folytatódik, és ez idegenben nem lesz egyszerű, nehéz mérkőzés lesz ott. Do I have to change Miért Lanzafame? kellett lecserélni Lanzafámét? I think everybody saw. Mindenki látta szerintem, hogy görcset kapott. He was also not so long with the team together. És azért nem volt olyan sokat a csapattal, sokat edzett egyedül előtte, nagyon-nagyon sokat dolgozott, és nagyon sokszor rúgták meg, görcsöt kapott, és ebben a pillanatban nem maradhatott tovább a pályán. És mire lehet számítani a következő mérkőzéssel kapcsolatban? Igen, oda megyünk, aztán lesznek lehetőségeink természetesen ott is. Ugyanilyen teljesítményt kell nyújtanunk, bátornak kell lennünk, és igen, azt gondolom bármi megtörténhet. Mi is betalálhatunk az ellenfél pályán egy hét múlva. Azért lesz picivel több edzés a lábunkban, ez is jó. Most az a legfontosabb, hogy a lehető leginkább összeszedjük magunkat erőben, hiszen a srácok többsége nem edzett rengeteget. Éppen ezért mondom azt, hogy nagyon boldog voltam ezzel a teljesítménnyel.